A kis csizmák Keskeny, szürke felhőfoszlányok úsznak a környék fölött. Nagy égi háború lehetett az éjjel, esővel, viharral, villámlással vegyes. Látszik is a nyoma mindenfelé, a fák gajjai levannak tördelve, faleveleken, fűszálakon esőszemek csillognak, a templom soron a nagy garátban zuhog a víz. Vőneki János uram portáján egész tócsák állnak, a Zákó Mihályi kertjében pedig éppen az imént mesélte Mihók Magda, a madárfészket is lemosta a fárul a zuhogó zápor. Köd gömörödik a sár fölött, átlátszó és fehéres, mint a muszlinruha, a falusi kémények füstje fölfelé száll, meg annyi jele, hogy már nem lesz eső, bár az ég morcos, borús még, akár a bízi apó arca, ki meghajolva ingadozó léptekkel megy a hosszú utcán, szűcsistókkal a kőművessel. Hogy összeesett az öreg? Nem is csoda, csövestől éri a veszedelem. A lány meghal, ökrei fölfújódnak, csűre, asztagja megég, lovait elhajtják a szegény legények. Hanem érzi is a súlyát az Isten másik kezének, ha nem tudta megbecsülni a jobbikat. Bezzek kellemeztetné most már magát őszent felsége előtt, mióta a legény fia is a halállal vívódik, megfogadta, csak arra való lesz a vagyona, hogy jót tegyen vele. De bizony hidegen fogadják az egek, Valóságos csoda történt. Mikor a Mária képet hozták, amit a templomnak vett, leszakadt a szekér alatt a bágy hídja, ló odaveszett, kocsi, kép, dirib darabra zúzódott. Az emberek az udvarukról és a kerítések mögül nézik, amint végigmegy a hosszú krispinben apró, kopas fejét a vállapockái közé húzva. – Csiba! Te! Ne te! – veszi föl a szót böngérpanna – legalább már ti ne bántsátok. Eleget veri az Isten. Ugyan, tegyen lelkem egy-két hasábot az üstalá, míg megkavarom. Nedves a tüzelő, veszi át a szót özvegy csupormátyásné. Az én időmben még a fa is jobban éget, panna. Hanem ez a bizi dolga. Tudod, mi történt megint az éjjel? Talán a kő keresztel a temetőben? Beleütött a mennykő lelkem, összetörte, pedig csak tegnap állították föl nagy költséggel. Ó, ó, hüledezék böngérpanna, akkor bizonyosan oda mennek. Eredj csak, kis Andris, néz utánuk, fiam, hová fordulnak el a savanyú kúttól. A falu gyermeke, úgy hitták a szelítképű anyátlan, apátlan fiút, ott guggolt az udvar közepén a lekvárfőzőkatlan mellett, ami igen irigylendő állapot volt ránézve, mert nem csak a lábait melengedhette a tűznél, csípős az idő egy kicsit, hanem a jószívű böngérpanna a kóstolást is engedte. Hogy most már ott kell hagyni a vén bizi miatt ezt a nagy boldogságot? Kelletlenül kullogott utánuk, csak ugyan a temetőbe mentek. Az asszonyok igazat mondtak a gyönyörű, piros kőkereszt, ott hevert két darabban a sárguló pázsiton. Nini, hová lettek az aranyos betűk? Isten dicséretére emeltette Bizi József. Éppen a betűknél derékon törte ketté nyilával az Isten, mintha mondaná, nem kell a dicséretet, Bizi József, a Mária kép sem kellett, ez sem kell. Az öregember elkapta fejét a földről, hol adománya széttörve hevert, és nem mert fölnézni az égre sem, ahol olyan nagyon haragszanak rá. Révedő szeme a gyermeken akadt meg, mintha annak a bogjas feje lenne közbül égnek földnek. András a kőr is fának dült, s az ittas kövér temetői földbe besüppett lábait fölváltva emelgetve, bámész kíváncsisággal nézte bizijéket. Menjünk innen! – monddá Istók. Hát a keresztel mi történjék? kérdé Bizi folytott hangon. Összeragasztod? Nem én, viszonzá Istók tompán. Amit az Isten újja összetört, azt nem szabad az ember újjainak összeilleszteni. Bizony, kigyelmedet meglátogatta az Isten. Az öregember fogai összevacogtak. Hiszen ha csak látogatna, kiáltott föl keserűen. Ő már nálam lakik, istók, állandóan nálam lakik. Tűrni kell, bizi uram. Pedig hidd el, istók, nem vagyok rossz ember. Fösvény volt kell, mert szívtelen, gőgös, a világ elejének képzelte magát, aztán, valljuk meg az igazat, uzsorával szerezte kincseit. Nem becsülöm már őket semmire, hörgé. Fázom, reszketek, valami rossz előérzetem van, mintha marokkal fogná össze valaki a szívemet. Meglásd, ismét szerencsétlenség vár reám. Ó, te kifogyhatatlan Isten, mivel engeszteljelek meg? Elhagyták a temetőt. Helyni, kiáltott föl Istók. Hát ez a porony mindig a sarkunkban van. Milyen vörösek a lábszárai a hidegtől? Takarodsz innen mindjárt, te kölyök! Ne kergesd azt a gyereket, Istók! Olyan jó lesik, hogy itt látom mellettünk. Gyere idébb, kisfiam! Az öreg arra gondolt, hogy abból a borús égből egyszerre lepattanhat még egy villám, de csak akkor, ha már az a gyerek itt nem lesz. No, gyere hát közelebb! De csak hadd menjen haza, véli istók, megveszi a lábát az Isten hidege. Miért nem húztál csizmát, fiú? kérdi Bizi uram szelíden. Nincsen csizmám, mondta a gyerek szomorúan. Hát miért nem varrat apád? Nincs apám, felelte közönösen. Ez a közönös szó fogta meg Bizi apót. Hogy nevelkedik ez föl, ha még a szeretetet sem ösmeri? Szótlanul megfogta kis András kezét, s vitte magával végig a nagy utcán, le egészen a templom mellé. Ott aztán benyitottak egy házba, amelynek kapujára két sarkantyús csizma volt kifestve, aranyos rojtokkal, s a következő aláírással. Filcsik István csizmadia mester Mérjen ennek a gyereknek egy pár csizmát, Filcsik uram, az én kontómra, mondá Bizi apu. Filcsik megnézte a gyereket, s így szólt. Éppen van egy ilyen kis csizma készen, Fölteszem a bundámat egy ócska lajbi ellen, hogy jó lesz. A kis csizmát előhozták, csak ugyan jó volt, mintha a lábára öntötték volna. A gyerek örült neki, ragyogó mosoly ült ki arcára, s vígan kopogott az öreg után a pitvarba. Ott künn ez alatt eloszlottak a felhők, mikor Bizi apó kilépett az udvarra, a napfény elöntötte szomorú arcát, az égbolt nyájasan mosolygott. A füvek nevettek rá az úton, sőt, még a meggyűlt esővizek is, mintha új levegőt szívott volna be, könnyebben érzé magát. Add ide a kezedet, fiam! Olyan jó meleg kezed van! Eljössze hozzám! A gyermek a csizmát nézte gyönyörködve, s így szólt. A lekvárfőzéshez szeretnék menni. Nem, te velem jössz, íme, itt vagyunk már, itt lakunk ebben a cserepes házban. A kapuajtóban a kocsis várta azzal a hírrel, hogy az ellopott lovak megkerültek, a tornácon a doktor fogadta vidám arccal, a fia már túl van a veszélyen. Bizi apó, hála teljesen nézett föl az égre. Milyen messze van, és mégis milyen közel! Egy pár csizmával meg lehet járni egy óra alatt.